Ismét balóval kóstolunk, a Harapunk Brewingtől. Ezúttal egy nagy vadat. Ez pedig a Son of a Bitch. Kinyitod, Baló? Hogyne. Haladunk előre, ugye a múltkori alkalommal IPA volt, ez pedig egy dupla IPA lesz, kérlek szépen. Ez egy 8,5%-os Indian Pale Ale. Mekkora hab? Mekkora hab? És milyen evokatív címe van? De egyébként érdemes tudni azt, hogy a Son of a Bitch az egy teljesen átlagos kiszólása, főleg az amerikai angolba. Meglehetősen polkorrekt, 12 év alatt ajánlott sorozatokban is szerepel és kimondják, hogy Son of a Bitch. Ez gyakorlatilag egyfajta ilyen hangos felszólás, hogy azt a mindenségét. Nagyjából ezt jelenti az angolba. Eladjátok ezt a nevet neki, mert ez egy nagyon erős sör, alkoholban és ízélményben is. A dupla IPA az nem azt jelenti, hogy szó szerint, hogy dupla annyi alapanyag van a sörbe, egy jóval több, mint egy megszokott más IPA-ban. A IPA kategórián belül maradunk ezzel a sörrel egyébként, tehát a komló dominancia fontos ebben. Micsoda érett szépség. Érett szépség? Igen, hát ez több idő alatt is kész, jobban összeérnek benne kicsit az ízek. Az ismertebb komlós karakterek érződnek ki benne, illetve egy csomó malátos illat még. Meglepő, de ez ide. Igen. Nagyon kellemes íze van. Messze ez a legtestesebb sör a Harapánk alapszortimentjéből. Jóval több alapvető cukrot lehet érezni. Nagyon szépen sejmesen összemosódik benne a komló, a keserűségével és a gyümölcsösségével, illetve a maláta kis karamellás testével. Ezt szerettük volna itt kiegyensúlyozni ezzel a sörrel. És mert ez is célunk volt, hogy bár ez egy erős sör, ami azért sok alapanyag kell, amely pedig általában az a vége, hogy nagyon sok a maradék cukor, az édesség is a sörben, szeretjük azért, hogy egy szárazabb alatt valamivel, hogy lehessen könnyen inni ettől függetlenül, hogy ez mégis egy pitangerős. Így van, a végződése száraz, tehát hogy előjönnek benne az édesek, tehát a gyümölcsből édes lesz, de aztán szinte elég egyfajta szárazsággá. Nagyszerű, és az alkoholja, az mennyire veszélyes ennek? 8,5%. Azt értem, de hogy mennyire kell ebben vigyáznunk, így átlag felhasználónak? Hát ezt mindenki magára bízva, ez önismereti kérdés. Értem. Májfüggő. És májfüggő. Nagyon szép, tényleg ez a fűszeres végződés. Noha ekkora testnél és ekkora alkoholnál ez lehetne már egyfajta ilyen fárasztó sör, amiből 2 korty után eleged van, de ez nem az. Ez igen, ezt is szerettük volna, pont hogy tud inni ezt. Megint meg kell kérdezzem, hogy miért van egy ilyen Rusnya Bulldog a címlapon? Először is nem rusnya. Ez egy ilyen menő helyi vagány arc, ez az ember, aki itt rajta van, akihez valami az mondta, hogy kell egy kutya. Értem, tehát ez a csávó, aki gyakorlatilag otthon ül egész nap, szivarozgat meg minden, és az egyetlen fő tevékenység az, hogy lemegy az utcára a buldogjával és ijeszgeti a helyeket. Pontosan. Igen. Egészség.